Sziasztok srácok, illetve lányok, én Gamester vagyok, és ebben a mai videóban össze fogunk szerelni egy szétszerelt PlayStation 4-et, és lássátok. Ja, és amit nem mondtam, az, hogy így fogjuk takarítani. Nyilván, mivel ez az első videóm, ezért nem szeretnék mutatkozni. Gamester vagyok, és ez az első videóm, úgyhogy mint minden videós, én is el fogom mondani, hogy iratkozzatok fel, lájkoljátok, és nézzétek meg a legtöbb videómat, hogy jelezzétek nekem azt, hogy nézitek, és tetszik. Tehát köszönöm. És jó szórakozást a videóhoz. Na igen, itt történt meg először az, hogy így nem jött le az egész, tehát így nem tudtam leszedni. Aztán néztem róla tutoriált, és hát nagy nehezen lejött. Bocsánat, hogy belóg a fejem, nem tudtam, hogy ezt kirakom, de nagy nehezen lejött. Így láttam meg először, hogy mennyi kosz van benne, és láthatjátok, hogy nem kevés. És mivel ez egy elég régi PlayStation 4, ezért láthatjátok, hogy mennyi kosz termelődött ott fel, és lehet, hogy ott valamennyi több éves is, sőt, amúgy el tudnám képzelni, hogy valami ott 5 éves benne, mert amikor megkaptam ezt a PlayStation-t, akkor ugye volt 1 éves, használtam, és az volt 5 éve. Tehát biztos, hogy van benne por. Mivel segít az, hogy kitakarítottam ezt. A videó után, ugye már ez egy nappal a videó után van, és sokkal halkabb, sokkal jobban lehet használni esténként is, mert nem keltem fel a szüleimet vele. Amit most csinálok, azt sohasem csináljátok, mivel kiszívhatjátok a mini csavarokat, vagy akár a kisebb alkatrészeket is, és nagyon veszélyes lehet. Mert hogyha a főbe megy bele, tehát nyilván egy nagyobb porcióval csináljátok, belemegy a főbe, a fő tárba, és ez nagyon nehéz utána kiszedni. Na igen, itt történt meg az, amikor kiesett 2 kisebb darab, és keresni kezdtem. Itt le fog állni a videó felvétel, bocsánat a vágásért. Hát ez történt. Kikapcsoltam a kamerát. Én sem számítottam rá, de mert kiesett ez a 2 darab, utána elkezdtem keresgetni, igazából nem történt semmi, visszaadtam helyére, és ennyi. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és a továbbiakhoz lájkoljátok, iratkozzatok fel, nyomjátok be a harangot, és sziasztok!